Boldizsér. Mosad, Réka, hát ez így nem lesz kész. Gyerünk, küldjed neki. Azaz, látod? Mosad szépen. Szép tiszta legyen. Hát mivel megy apa holnap locsolni? Hát motorral, ugye? De csak akkor, hogyha tiszta lesz. Jó van. Hogy hívnak téged? Réka. És motoros vagy? Neked is van motorod, ugye? Szép motorjaid vannak, ott van Réka motorja 2. Jól van.